Ültünk a mólón és néztük, hogy járja a táncát a vízen a fény. Élveztük, mennyire jó ez a sablonos helyzet. Emlékszem, mennyire vártam a Tihanyi révnél azt a kékszemű lányt. És persze nem jött, de ilyenek a kékszemű lányok. Csónakban ültünk egy lánnyal, és lehullott rólunk minden erkölcsi lánc. Senki sem láthatott minket, mert sűrű a nádas. Szerelmes voltam, és fájt volna annak a lánynak az igazság. Szemébe néztem, és azt mondtam, nem vagyok házas. A nyaralás messze száll, sok emlék visszajár. Hányszor